Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, hogy van ő, mit lehet róla tudni. Nem mindig ugyanaz a személynek az energiája jön, úgyhogy ez lehet, hogy egy teljesen más lesz, mint az előző, vagy lehet annak a folytatása. Úgyhogy én sem tudom, és csak mondom, hogy ha csalódás ér benneteket, akkor nem azért van, mert hogy ki akar valaki veletek szúrni, hanem egyszerűen csak ilyen a kollektív. És akkor elmondom itt az elején, hogy tudtok kérni egyéni konzultációt is, ezt videósan is, és egyébként pedig mindenfélét megtaláltok a leírásban. Jó, akkor megkevertem. És akkor nézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, mi van vele most. Mi van most vele? Az energiákat kérdezzük. Milyen energiában van most ez a szeretett személy, mit lehet róla tudni? Elképzelhető, hogy vagy ilyen már toxikusan ragaszkodik a családjához, az otthonához, akkor is, hogyha tudja, hogy az őrá rossz hatással van, akkor is, hogyha tudja, hogy rátelepszenek, hogy őt kihasználják, de mégis ilyen nagyon erős szorítást érzek, tehát így most itt közben össze is szorítottam a kezeimet, tehát hogy ilyen nagyon-nagyon erősen kapaszkodik abba az ideába, amit ő családként gondol, vagy az otthonaként gondol, és mivel itt középre az állandóság lapja jött ki, én ebből azt gondolom, hogy neki ezzel kapcsolatosan nagyon komoly tanulnivalója van. Vagy pedig egy éppen olyan időszaka van az életében, amikor a személyes energiák, amik ráhatnak, azok pontosan ezt teszik próbára, és itt lehetnek olyan feladatai, hogy meddig bírja még, és mikor lép már le, de olyan feladatai is lehetnek, hogy mikor érti már meg, hogy mi lenne a dolga, és állna bele abba a feladatba, amit mondjuk a családja elvár. Ez a kettő közül bármelyiket jelentheti, legalábbis ezek a lapok még mindegyike jelentheti ezt. Ezek alapján viszont azt gondolom, hogy azt erősíti meg az a másik két lap, hogy hogyan áll ő a hűséghez. És ha ez egy 3-as kapcsolat, akkor abban a vonatkozásban érdemes neki elgondolkodni, hogy mit jelent a hűség, kihez, mihez hűséges alapvetően, és akkor ezt itt visszacsatolom ide ehhez a hitrendszerhez, amit ő hozott magával, tehát hogy lehet, hogy ő azt tanulta meg, hogy a család az mindenek előtt, és akkor is, hogyha szörnyen élünk, akkor is együtt kell élni. Nem számít, hogy esetleg a gyerekek közben kihull a hajuk a sok fájdalomtól, tehát ez ilyen képletesen mondom, de tartsuk be a régi családi szabályokat. Ezt is jelentheti, meg jelentheti azt is, hogy az ő családképéhez ragaszkodik. Ahhoz hűséges, amit ő légvárként felépített magában, és még rajta van a rózsaszín szemüveg, vagy lehetséges, hogy itt már ösztökélik ezzel az energiával, ösztökélik arra, hogy vedd már le ezt a szemüveget, mert ha nem, akkor mi vesszük le, és az nem biztos, hogy olyan jó lesz neked. Úgy látom, hogy ő nem akar hallgatni a jó szóra, és mindenképpen
ezt szeretné, hogy ő itt kitartson. Úgyhogy bármelyik is a helyzet jelenleg, mindenképpen erről van itt szó. Ami még itt jött, és az elején azt mondtam, hogy az az egyik variáció, hogy az ő családi mintáiban hozza a függőség energiáját, az italhoz, az alkoholhoz való olyan hozzáállását, hogy meneküljünk már a valóság elől, és itt ugye az előbb mondtam, itt van a valóságnak az elkendőzése a rózsaszín szemüveggel. A rózsaszín szemüveg, ami lehet ital is és alkohol is, tehát, hogy ez itt így körbe is értünk az energiákban, mindenképpen valami ilyen energiában lehet ez a szeretett személy, nem könnyű a helyzete, és én tartózkodnék attól, hogy én ezért őt bántsam, mert ebben a helyzetben borzasztó nehéz az ő megélése, amikor feszítik az energiák, amikor a család mondjuk szétszedi, hogy olyat csináljon, ami ellenkezik, minden porcikáján tiltakozik ellene, és mégis azt kell csinálnia, de úgy látom, hogy ő pillanatnyilag ezt éli meg, és ez nagyon-nagyon fájdalmas lehet. És megnézzük akkor, hogy mit jelent itt a hamisság. Ja, ami az előbb eszembe jutott, de itt közben elfelejtettem, a hamisságra rakom, és ha megmarad, akkor mondom utána, ha nem, akkor nem kell beszélnem róla. Tehát a hamisság. Na, megmaradt, amit akartam mondani, hogy itt a család mihez ragaszkodik, milyen hitrendszereket hoznak az életükbe az emberek. Nagyon is aktuális, úgy látom, hogy nagyon sok mindenkinél fordul elő az oldások kapcsán, hogy ilyen nagyszülőktől, dédszülőktől, vagy még korábbi felmenőktől hozzuk ezeket az energiákat, hogy ezeket a mintákat, hogy hogyan kell élni. És például, amikor ez a családi karmaoldást csináljuk, akkor ilyen minták szoktak kijönni, hogy gyakorlatilag hetedíziglen ismételjük meg ugyanazokat a dolgokat az életünkben, amit a héttel korábbi felmenőnk indított el, azért, mert neki olyan volt az élethelyzete. Nem azért, mert mi olyan élethelyzetben vagyunk, egyszerűen csak hozzuk a sejtekben, a génekben, mindegy, hogy ki minek mondja, energiában, nem ez a lényeg, hogy hol hozzuk, ott van a térben, és ismételjük, és félelmeink vannak, amiket nem értünk, hogy mitől vannak a félelmeink, fóbiáink vannak, és nem értjük, hogy mitől vannak a fóbiáink, és ilyenek derültek ki, amikor például így a karmaoldáson csináltuk, és ami megakadályozza például az embereket abban, hogy a saját életüket éljék, illetve az életfeladataikat beteljesítsék, illetve olyan is előfordul, hogy a függőségre is találunk magyarázatot, tehát, hogy hetedíziglen vannak az ősökben függőséggel küzdők, és mindenféle függőség megjelenik, tehát nem csak az alkohol és a drog és a gyógyszerfüggőség, meg szóval sorolhatnánk, hanem mindenféle megjelenik. És hát én azért kezdtem ehhez tulajdonképpen hozzá, hogyha ezen bármilyen picit tudok segíteni a családomnak, akkor megteszem. És akikkel eddig dolgoztunk, ők is hasonlóan élték meg, úgyhogy ez most így eszembe jutott az előbb, amikor mondtam, hogy ő is valami ilyesmit élhet meg, és neki is simán benne van az, hogy hozza a nagyszülőktől, vagy a dédszülőktől, akik például a háborúk idején menekültek ilyen viselkedésbe, vagy alakították ki a maguk szabályokat, tehát például a múlt század 20-as, 30-as éveiben kialakították azt a családi szabályt,
hogy így vagy úgy kell élni, és punktum. És akkor ezt viszik tovább, és nem baj, hogy közben meg megfullad mindenki, mert azóta már eltelt majdnem 100 év, és semmit nem változtattak azon, mert a dédpapa mondjuk így döntött. És ezen érdemes elgondolkodni. Ha ilyen problémával küzdő van itt a nézők között, akkor az ő kedvéért, de mindenki másnak is, hiszen ez bárkivel előfordulhat. De ez a személy kifejezetten ezzel küzd, ezt itt nagyon érzem, hogy ő neki lennének ilyen feloldandó dolgai, és biztos vagyok benne, hogy segít, én érzékeltem már, de neki is segíthetne. És mindeközben ott van a mértéktelen ragaszkodás egy olyan szívének kedves személyhez, akitől távol van, de szinte beteges méreteket öltött már az utána való vágyakozás, az a szenvedélyes vágy, amit ezután a szívének kedves személy iránt érez, és ez mind szembe megy ezzel az egésszel itt. Tehát olyan, mintha ez lenne egy vonulat, amivel a mindennapjait éli, és ez pedig az ő saját valója, amit igazából nem is mer rágondolni, mert szétszaggatná az egész belsejét. Úgy érzem, hogy ez egy olyan hatalmas ellentmondás benne. És akkor megkérdezem itt a házat, hogy mit tudhatunk meg a házról, a családról, az ő életében, mi az, amit megtudhatunk ezzel kapcsolatban, miben reménykedik a családjával. Azon túl, hogy megjön az eszük, ez jött közben, abban reménykedik tényleg, hogy ott valaki van ott, akár női vonalon, tehát női felmenő, anya, nagymama, vagy bárki, aki vagy esetleg, ha ilyen párkapcsolatról van szó, akkor annak a női tagja talán megér, tehát elér oda, hogy felfogja észre, hogy itt sokkal többről van szó, mint amit a mindennapok mutatnak. Például, mondok egy példát, ugye a legtöbben úgy éljük meg, hogyha valaki piál, akkor ő a hibás azért, mert az a család tönkre megy. Hát én azt mondom erre, hogy nem. Mondom én, aki ilyen apa mellett nőttem fel, és egész életemben gyűlöltem mindaddig, ameddig meg nem értettem az ő belső motivációját, hogy micsoda szenvedésen ment keresztül, és milyen szenvedések közepette halt meg, mert nem volt képes megvalósítani az életfeladatát. És ebben egy hasonló nő akadályozta meg, hogy ő megtegye, és az ivászatot is azért kezdett bele, és itt is lehetséges ennél a személynél is, hogy azért kezdett bele mondjuk egy ilyen italozásba, mert nem volt meg benne a kellő erő ahhoz, hogy szembeszálljon ezzel a személlyel, aki, mondom, lehet akárki a családjából, vagy családon kívül, de a lényeg az, hogy nagyon nagy befolyással bír az ő életére. És innentől kezdve én nem mondanám azt, hogy aki iszik, az egyértelműen ő a bűnös a család egészéért. Mindenki más is. Aki nem akar róla tudomást venni, hogy ő esetleg az a másik ember más. És mondom, azután, hogy így kiderítettem mondjuk az égi segítőkkel, akik megmutatták és visszavittek engem, hogy lássam a fiatal korában az én ősömet, hogy milyen volt, és milyen érzésekkel volt ő akkor. És azután értettem meg, hogy micsoda tragédiát élt meg, és ezután tudtam feldolgozni. Úgyhogy akik ezt most hallják, és ilyen gondolataik voltak, hát ha megértik, hogy nem ilyen egyszerű az életünk, amilyenben eddig hittünk, vagy ahogyan eddig gondoltuk,
És ez az ember is így éli meg, úgy látom. De akkor megnézzük azt, hogy mi az a hűség itt. Mi az, ami őt még mégis itt tartja? Mi az, ami mégis itt van, itt? Ahol vannak gyerekek, akkor ott a gyerekeknek az energiája jön be, ahol pedig nincsenek, ott pedig az a legerősebb, hogy olyan nehézségeket él meg a múlttal, vagy az ő gyerekkorával kapcsolatosan, amit nem tud egyenlőre feldolgozni. Tehát nem tudja összerakni magában ezt, amit én itt most elmondtam, sok mindent, az, hogy milyen hitrendszerek jöttek az ősöktől, miért alakult ki az iváslat a nagyapánál, az apánál, a dédapánál. Tehát ő ezt látjuk, hogy ő a hűsége, ez ezen alapszik, hogy ő ezt nem tudja feldolgozni, itt vannak a belső konfliktusai a múltjával, a gyerekkorával kapcsolatosan, vagy ha vannak gyerekei, akkor azok is, mint hűséget alátámasztó tényezők jelennek meg az életében. Hát, ha ez egy 3-as kapcsolat, akkor jó nehéz helyzetben van ez a szeretett személy, de ha nem 3-as kapcsolat, hát akkor is. Szóval teljesen mindegy, hogy milyennek címkézzük meg ezt a kapcsolatot, ahol ő a szeretett személy mégis nehéz helyzetben van, és megnézzük, hogy a szívének kedves személy, aki itt az előbb megjelent, az te vagy-e? Szóval az a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak, mit gondol róla. Gyakran visszaréved a múltba, amikor találkoztatok, hogy micsoda kincset lehet benned, és sokszor eszébe jut ez a találkozás, az, ahogyan megismerkedtetek, vagy azok az érzések, ami a találkozásotok hatására ő benne kialakult, minden esetre hatalmas értéket talált benned, a személyedben, és óriási változást indítottál el az életében. Elképzelhető, hogy a te személyednek a megismerése hát indította el azt a láncreakciót, aminek az eredményét az előbb itt láttuk, mert itt úgy látom, hogy itt a változás annak a nagyon befolyásos személlyel van összefüggésben, akit az előbb is mondtam, hogy az ő életét meghatározza, és olyan, minthogyha a veled való találkozás hatására időnként levenni a szemüvegét, látná a valóságot, megijed tőle és visszarakja, és most ért el oda, hogy már nem bírja fönt tartani a szemüveget, tehát már zavarja a szemüveg, legszívesebben levenné, de tudja, hogy mi van mögötte, és azt nem akarja látni, és inkább fönt tartja azt a ködös, valótlanságot mutató szemüveget, csak ne lássa a valóságot. Na, megnézzük akkor, hogy mit jelent itt a látogatás, mit tudhatunk meg róla. Ha már veled kapcsolatban indult el nála ez a nagy átalakulás. Hát jó néhányan lehettek olyan szituációban, amikor ti megismerkedtetek, hogy reménytelennek találta az akkori helyzetét,
testi kapcsolatait is, a párkapcsolatát is, szóval az egész életét ilyen reménytelen és kilátástalannak élhette meg, és bizony, amikor ilyen helyzetbe érünk, akkor szoktak az égiek mondjuk közbeavatkozni, és már többször mondtam, hogy elképesztően nagy a repertoárjuk, ahogyan ezt ők tudják intézni a dolgokat, és ahogyan változást tudnak hozni az életünkbe. És én úgy látom, hogy ez egy ilyen manőver volt annak idején, hogy ti megismerkedtetek, ennek köze lehetett az égiekhez, az ő kezük benne volt, mindkettőtök életét fel akarták fordítani Fenekestől, és én azt látom, hogy ez úgy sikerült is. A szeretett személy részéről mindenképpen látszik, de ha te itt ülsz, akkor szerintem nálad is ez történhetett, és akkor a halálra kérnék szépen, hogy mi változott nála. Egyrészt lehetséges, hogy megváltozott a kommunikációja, megértette, amit az előbb mondtam, megértette, hogy amikor te jelen vagy, akkor nincs rajta a rózsaszín szemüveg, olyannak látja a világot, amilyen, és ez hatalmas veszteséget, élményt ad a számára, és olyankor azt kívánná, hogy jó, csak ne látnám ezt, de nem azt kívánja, hogy téged ne lásson, hanem hogy bárcsak ne ilyen lenne a valóság, és ezért rakja vissza mindjárt azt a torzító rózsaszín, vagy sárga, vagy tök minden milyen szemüvegét, mert egyszerűen nem tud a valósággal mit kezdeni. És ezt mutatják, hogy itt ez a változás indult be, tehát amit az előbb mondtam, jó, ez látszik, hogy te elementáris erővel hatottál rá a megjelenésed, és megnézzük, hogy érzelmekben is megnyilvánul-e, és úgy is jelen van-e ez az energia közöttetek. Úgyhogy most az a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan, ennek a szeretett személynek milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan. Én nekem most azt mondja, hogy egy szenvedélyes, tartós kapcsolatot szeretne veled megvalósítani az érzéseiben, ami nagyon gazdag, nagyon gyümölcsöző, sőt, akár közös munkát is, de lehetséges, hogy pillanatnyilag ezt ő mind lehetetlen kategóriát tartja magában, az érzéseiben, de megint itt van a végén az égieknek a jelölője, az én számomra azt jelenti, hogy ő számba veszi azt, hogy tehát sose lehet tudni, hogy mit csinálnak, hiszen így találkoztunk, hogy teljes letargiában volt, és akkor betoppantál az életében. Na, akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan még bővebben, mi ez a nagy szenvedélyes kapcsolat. Egyes esetekben lehetséges, hogy ő próbálta ezzel a harmadik tényezővel megbeszélni az ő kívánságait. Próbált ő ennek hangot adni, akár mostanában is, hogy ő benne milyen más vágyak vannak, ami nem arra a harmadik tényezőre irányul, hanem valaki másra, és ez mind akadályként itt megjelenik
az ő érzései között, hogy vagy próbálta, vagy azt érzékeli, hogy kellene neki erről beszélni, és nem meri megtenni. Lehetséges, amit az előbb, tehát a legelején, ami kijött, hogy ő egy ilyen olyan periódusában van az életének, amikor itt ezt a lelki erejét kell a maximumra járatnia ahhoz. Soha ilyen mértékben nem volt szüksége a bátorságra, az erőre, hogy a sarkára álljon és kimondja azt, amire szíve mélyéből vágyik. És akkor itt az értékre, a pénzre kérnék szépen még, hogy mi ez az érték az ő életében. Hát az is érték lenne, vagyis az értékének az elvesztését jelentené, hogyha ő a családjával kapcsolatban is szembefordulna, amit az elején is, az első kérdésnél elmondtam, hogy ő neki olyan mélyen berögzültek, szinte dogmává keményedtek azok a családi hitminták, rendszerek, amit elgondolt, hogy kell, hogy egy magafajta ember, tök mindegy, hogy ő milyen származású, vallású, családi háttérrel rendelkező ember, egy magafajta ember ilyet nem csinál. Hát az nem csinál ezt, az nem csinál azt. És ebben hasonul meg teljesen. És ezért kellene neki a saját értékei mellett kiállni, ami viszont másik oldalon okozna veszteséget, és valamelyik videóban mondtam, hogy ott is hasonló energia láttam, hogy ez egyelőre nem képes ilyet csinálni. Na és akkor még a katonatisztra kérnék szépen. Hát, ha ezt megtenné, akkor pedig képes lenne hátrahagyni az üresség érzését, ami jelenleg állandó napirenden van az ő érzésvilágában, és egy teljesen új szakaszt tudna indítani. De itt közben jött az is, hogy lehetséges, hogy vannak neki úgymond intuíciói, beszél hozzá a belső hang, mondja magáét, hogy ezt kéne csinálni, azt kéne csinálni, meg így kellene, meg úgy kellene, és ez a szeretett személy nem vesz róla tudomást. Egész egyszerűen nem veszi figyelembe, és erre a szokásosat tudom mondani, hogy a Teremtő, amikor szólít bennünket, akkor mi kik vagyunk ahhoz, hogy emberek ne válaszoljunk azt, hogy igen, jövök, és teszem, amit kérsz. Hát én megpróbáltam, már mind úgy értem, hogy én is ezt mondtam, hogy nem, hagyjál engem békén, majd én élem az életemet, és akkor megmutatta, hogy majd én, tehát már mint ő, a Teremtő, ő nagyobb és okosabb mindentől. Hát nem lennék a helyében, hála Istennek, én ezen túl vagyok, vagy legalábbis van, amin már túl vagyok, úgyhogy még nem mondhatjuk. De megnézzük azt, hogy mi várható a következő néhány napban, egy hétben ettől a személytől. A néző mire számíthat ettől a személytől, mire vágyik a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Mire vágyik? Mire vágyik vele? Mérhetetlen vággyal van, hogy találkozzanak, ahogyan ezt a múltban is tették már. És ez talán szerencsével is jár. Na, akkor nézzük, akkor mit tudhatunk meg a látogatásról. Hát, ha csak nem akadályozzák őt meg, édesem,
Annyira szeretem ezt, hogy mindig ez jön ki, de tudjátok azt, hogy ez nem jelenti azt, hogy itt rosszul alakulnak a dolgok. Azt jelenti, hogy a türelemre való tanítás, ami mindannyiunkra ráfér, az éppen folyamatban van. És az, hogy ezt most dűvel, haraggal, indulattal reagáljuk le, ebből tudják a föntiek, hogy fejlődtünk-e, vagy nem. Vagy még mindig ott tartunk, ahol x idővel ezelőtt. Tehát, hogyha itt az első sor kirakásánál beleértétek magatokat, hogy jönni fog, de jó, és utána kiraktam a kiegészítő lapokat is, ott a düh fogott el benneteket, hogy már megint nem, na akkor itt még van tanulni való türelemből. Ha ezt így finomabban éltétek meg, akkor van egy jó hírem, hogy szuper jól haladtok, és megnézzük akkor a vágyat. No, hát, ahogy a legelső kérdésnél mondtam, hát kritikus szinten van a vágyakozása irántad, és ezért lehet érezni annyira, hogy már indulna a lába, és lehet, hogy megígérte valahol valakinek, hogy nem csinálja tovább, hogy nem megy, és nem jön, és nem lesz tovább, nem viselkedik úgy tovább. Tehát itt nekem az jön most ebből, hogy nagyon-nagyon szeretne jönni, nagyon vágyik minden porcikájával, de valahol valakinek azt mondta, hogy nem csinálok többet ilyet, mint a kisgyerek, ugye? Azt szokta ilyet mondani, hogy anya, nem teszek ilyet többet. És ez jelenti a felelősségvállalás, hogy a sarkamra állok, és azt mondom, hogy figyelj, nem akarom ezt. Én tudom, hogy neked fáj, de én nem akarom, ő pedig még nem jutott el ide. De megnézzük a házasságot. Na, milyen változás itt ez? Hopp. Úgy látom, hogy itt megjelent már itt a vágyaiban a szerelem is, amit nem bír már visszatartani magában, tehát olyan nagyon erősek az érzések. Mondtam, ahogy az elsőt kiraktam ott is, meg már az előző sorban is, az érzéseknél is, hogy itt érzem, hogy ő benne így gyűlik, mint a vulkán, ami előtt kitör, halmozódik fel benne az energia, az, amelyikre itt szüksége lesz, ehhez szüksége lesz, meg ehhez is szüksége lesz, meg az előzőnél is, tehát olyan, mintha te lennél neki az a katalizátor, az a ösztönző erő, az az ébresztő erő, az a pozitív jó, aki őt arra sarkalja és arra ösztönzi, hogy végre beleálljon az élet feladatába, végre meghozza élete nagy döntéseit, amitől egész életében félt. És hogyha ez így van, hát ezt nem mondom, hogy a jövő héten be fog következni, de mindenképpen az látszik, hogy ez egy ilyen nagyon vihar előtti csend, vagy a vulkán kitörése előtti állapot, amikor úgy morajlik már a föld, azt az energiát érzem itt, hogy ő már nagyon elégedetlen az életével. Lehet, hogy ez jót jelent, mármint a te szempontodból, hosszú távon, nem a holnap utáni állapotról beszélek, de minden esetre én ebből nagyon-nagyon pozitívnak látom, amellett is, hogy elmondtam, hogy én mit érzékelek az ő jelenlegi érzéséről, és csak azt szeretném, hogy a másik embernek a belső világát, ahogy én érzékelem, azt érzékeljétek ti is, és akkor így egészen másképp gondolunk egymásra,
és ez olyan jó lenne, hogyha megértenénk a másikat. Én ezért csinálom így a kirakásokat is, mert ugye ez is jön belülről, és nagyon örülök, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy ezt megoszthatom veletek, és köszönöm, hogy elmondhatom nektek. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben a véleményeteket, azt is, hogy ezt látok, ösztönzőleg hat-e az, hogy ő mind megy keresztül, vagy hogy megismeritek az ő érzéseit és gondolatait, még akkor is, hogyha nem mindenkire igaz, akkor is egy másik emberbe láthattok bele, aki amilyen típus akár a környezetetekben van, és akkor így őt is jobban megértitek, és nem leszünk olyan ítélkezők, mert a legnagyobb problémánk ebben a világban az, hogy ítélkezünk, címkézünk, bírálunk, véleményt mondunk arról, amiről nem is a mi dolgunk. És remélem, hogy ebben azért tud nektek segíteni. Ez, ha ismerjük a másikat, és megírjátok ezt a kommentben, azért hálás vagyok, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást. Tudjátok, van a leírás, minden ott van benne, és én pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!